Sarkadi Kriszta vagyok. Az új kapcsolati minták hírnökeként abban támogatlak, hogy megszülessen benned és veled maradjon a szerelem. Mindenről részletes információt találsz a www.igazábolszerelem.hu weboldalon. A most következő meditáció a Szeretem Magam című meditációs CD-n található. A címe Teremtek. Önmagunk szeretete ugyanis azt is jelenti, hogy pontosan olyan életet élünk, amilyet szeretnénk. Ez a rövid, ám rendkívül hatásos meditáció ennek a kialakításában segít téged. Amikor észreveszed, hogy valami hiányzik az életedből, akkor egyszerűen hagyd abba az ezen való kesergést. Ehelyett inkább hallgass meg ezt a meditációt, és a vágyott élet elképzelésével kezd el megteremteni azt. Amikor a meditáció elkezdődik, a képernyőn egy szép természeti képet látsz majd, amely segíti elmélyülésedet. A legjobb azonban az, hogyha becsukod a szemed, és csak a hangomat figyeled. Arra kérlek, hogy ehhez némítsd el a telefonodat, szállj ki a levelezőrendszeredből, hogy még a beérkező e-mailek hangja se zavarjon. Teremts nyugalmat és csendet magad körül. Legyen ez a néhány perc csak a tiéd. Készen állsz? Akkor kezdjük. Ülj kényelmesen és egyenes gerinccel. Ha szükséges, támaszd meg a hátadat. Ha széken ülsz, talpad legyen a földön, a tenyered az öledben vagy a combodon. Hunyd be a szemed, és figyelmedet fordítsd a légzésedre. Érezd, amint a hasad és a mellkasod lassan, ritmusosan emelkedik, és süllyed. Miközben egyre lassabban, egyre mélyebben lélegzel, a tested egyre inkább ellazul. Fokozatosan kizárod a külvilágot, és már csak te vagy itt, meg a tested és a légzésed. Most vedd szemügyre jelenlegi életedet, és vess egy pillantást minden területre. Az anyagi jólétedre, az egészségedre, az önkifejezésed lehetőségeire, a kapcsolataidra, a szellemi fejlődésedre, a munkádra, a pihenésre, vagy bármi másra, ami most az eszedbe jut. Válasszd ki egy valamit, amivel most nem vagy teljesen elégedett, és képzeld el, mit szeretnél helyette. Milyen lenne életednek ez a területe, ha megvalósulna, amire szíved mélyéről vágysz? Mit csinálnál? Hogyan éreznéd magad? Hogyan telne egy napod? És egy heted? Egy éved? Most engedd meg magadnak, hogy belső látásoddal arra fókuszálj, hogy milyen ember lennél, ha ezt a vágyott életet élnéd. Figyeld meg, hogy miben más a viselkedésed, miben más a megjelenésed, milyen a testtartásod, milyen a beszéded, és az arckifejezésed, milyenek a gesztusaid, milyen a mozgásod.
egy szóval akarnád jellemezni, hogy milyen vagy ebben az új, vágyott életben, mi lenne az? Most szállj néhány másodpercet arra, hogy belélegezd az új képet, és energiáiddal kitöltsd az új formát. Tartsd meg a képet belső látásod vetítővásznál, és készíts róla lenyomatot. Lásd magad előtt a képet, és kezd el belélegezni az energiáját. Érezd, amint már most azzá az emberré válsz, aki új, vágyott életed főszereplője lesz. Most már tudod, hogy amit ebben a néhány percben láttál és éreztél, az így is lesz. Ezért nyugodtan elengedheted az átélteket, és elindulhatsz visszafelé. Vegyél néhány mély lélegzetet, és tudatosítsd magadban a tested. Mozgasd meg a lábfejed, szorítsd ökölbe a kezed, simítsd végig az arcod, és nyisd ki a szemed.